Néhány iparművész kolléganőmmel létrehoztunk egy új kollekciót, amihez ezeket a színes táskákat terveztem. És tulajdonképpen ebből fakad, hogy ezt tovább kellene fejleszteni, és olyan alkalmi táskákon is ezt a speciális technikát, amit itt kikísérleteztem, lehetne használni, fölhasználni, amitől ezek abszolút egyediek és különlegesekké válhatnak. Mi ez az új technológia, amilyet kikísérleteztetek? Van egy alapfelület, egy sima alapfelület, amit különböző színű csikkokkal, bőrcsikokkal egészen, én úgy gondolom, különleges módon egy ilyen beszövéssel, ilyen pókhálószerű beszövéssel, kialakítással tettem egyedivé. Milyen anyagokat használtok, és milyen bőrrel dolgozol szívesen? Ezek különböző borjú marhabőrök, ezeket eleve így veszem, és az olaszok ebben zseniálisak és utánozhatatlanok, egészen különleges felületű, fényű bőröket tudnak gyártani, én pedig szeretem ezeket kombinálni, tehát nem csak egyfélét használni egy táskán belül, hanem sokfélét, sokféle módon. Szeretem nagyon, hogyha matt, a fényes, a szőr egy táskán belül is kombinálva van. Hogyan látod az idei 2010-es kollekciót? Milyen trendek valósulnak meg méretben, formában, túl az alapanyag használaton? Amikor tervezek, akkor tulajdonképpen sokféle stílusú, viselkedésű nőre gondolok. Tehát nálam egy kollekció elég sokféle stílusból áll össze, tehát mást igényel az üzletasszony, mást a kicsit vagányabb, mást a kicsit visszafogottabb. Elég sokféle vevőnk van, és ilyenkor mindenkire próbálok gondolni, és mindenkinek igyekszem valamit azon az egy kollekción belül is tervezni.